Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok, mi az, amit magában tart, vagy igazából azt se tudja, hogy mondhatná, vagy mi történik vele. Már nagyon sokszor kiderül, hogy ő maga sincs tisztában azzal, hogy mind megy éppen keresztül, így aztán nem is tud róla beszélni. Ahogy szoktam, 3 különböző kártyából kérek 3 lapot, és így nézzük meg, hogy mi az, amit nem mond el ez a kártya, aki nem mondott szerelmes érzések kártyája, a másik 2 pedig 2 tarókártya, úgyhogy neki is állunk, és megnézzük azt, hogy mi az, amit nem mond el. Mi az, amit nem mond el ez a személy, akire gondoltok, miről nem beszél. Mi az, amit nem mond el? Ez volt az első pakli, az első fajta. A másodikból is azt kérdezem, hogy mi az, amit nem mond el, mi az, amiről nem beszél. Mi az, amiről nem beszél? Mit nem mond el ez a személy? És megvan a második pakli is. És következik a harmadik, tehát az, amelyiket elmondaná, ha tudná. Húha, ez ilyen nagyon repülős volt. Talán gyorsan fog érkezni, majd kiderül, hogy mi van rajta. És megvan a harmadik is. Jó, tehát megnézzük most, hogy miről nem beszél ez a szeretett személy. Az, hogy a középpontban a torony áll, az nem gyönge. Na, először az akasztott ember, aztán a kardok ásza, aztán a csillag, majd a hold, a torony, és a kelyhek 9-ese. És aztán van a 3 kártya. Tehát a 6-ból 4 nagy arkánum. Vagyis, hogy ami most ezzel a személlyel történik, hát annak igazából nem sok köze van neki hozzá. Én inkább azt mondanám, hogy most abszolút a sors irányítja az egészet, abszolút a sorsa, a végzete terelgeti őt abba az irányba, ahova mennie kell. Az akasztott emberrel azt is jelenti itt, hogy érezheti úgy, hogy meg van akadva, hogy nem halad előbbre, hogy nem tudja, hogy mi történik. Láthatóan ott lebeg a víz felett. Láthatóan karnyújtásnyira van tőle az a rengeteg érzelem, amit a víz szimbolizál, de egyelőre nem meri beleengedni magát, pedig ez egy olyan akasztott ember, akinek csak a lábát kellene megmozdítani, vagy a kezét, vagy szóval, hogy ő egyáltalán nincs felakasztva, hanem ez egy választott állapot, ez a megakasztott helyzet. Nagyon gyakran látom ezt, hogy kivárás, annak mondanám inkább, hogy ez a kivárás állapota, amikor nem merünk határozott döntéseket meghozni, és várunk, és nem tudjuk, hogy mire várunk, csak úgy várunk. Várjuk azt, hogy hát ha a sors megoldja helyettünk a problémákat, várunk arra, hogy majd nem kell döntéseket hoznunk, nem szeretünk dönteni. Főleg azok nem szeretnek dönteni, akik még érzelmi intelligencia szempontjából még gyermeki szinten vannak, akik nem vállalják fel a felelősséget az életükért, akik mindig mást hibáztatnak, akik soha nem követtek el semmit sem, mindig más volt az, aki miatt ő nekik szenvedni kell. Tehát mindenki, aki áldozati szerepben van, ő mindenki gyermeki szinten van érzelmi intelligencia tekintetében, mert egy felnőtt érzelmi intelligenciával rendelkező ember
pontosan tudja, hogy ő hozza a döntéseit, és pontosan tudja, hogy a döntéseinek a következményét viselni kell. De aki nincs ezen a szinten, az mást hibáztat. És nincs olyan, hogy de hát, nincs. Akkor a de hátra úgy reagálok, mert én felnőtt ember vagyok, és én képes vagyok úgy reagálni. Ja, hogy ez a történések nem mindig jók. Mindenkinek olyan történése van az életében, amilyet előre eltervezett, és elterveztek neki, és pontosan meg van tervezve az, hogy mi az, amit ebben az inkarnációban meg kell tapasztalni, és bár nem divat, itt a mi nyugati kultúránkban inkarnációról beszélni, mert hogy annak idején a katolikus zsinat kivette a Bibliából is ezeket a részeket, viszont azért mégiscsak lehet valami, hogyha maradt egy rész benne a Bibliában erre vonatkozó utalásuk, másrészt pedig a Távol-Keleten ennek több ezer éves kultúrája és hagyománya van, tehát hogyha ha ott van reinkarnáció, akkor itt miért ne lenne? Tehát, hogy vannak inkarnálódásuk, de ez nem úgy működik, hogy én a saját testemben éledek újra, hanem az örök szellemünk inkarnálódik, és újra, és minden egyes inkarnálódásban egy csomagot hozunk magunkkal, egy olyan csomagot, amit jó lenne, hogyha képesek lennénk megfejlődni. És ennek a fejlődésnek ez a szakasza az, amikor dönteni kellene, viszont ezt szoktuk mi megállítani, és nem akarunk dönteni. Mindig más az ok tulajdonképpen. Például amikor az asztrológiához hasonlítom ezt, például amikor egy 4-es házas leszálló csomó van, akkor ő neki azt tapasztalta meg már az előző inkarnációiban, hogy őt a családja körülölelte, körülrajongta, ő neki a családja viselte a felelősséget, és állandóan olyan környezetbe született, ahol neki nem kellett megtanulni felnőtté válni, és bizony most biztosan ebben az inkarnációjában, ugye 10-es házas felszálló holcsomója van, tehát neki biztosan az a feladata, hogy ő függetlenítse saját magát, és végre megtanuljon felelősséget vállalni önmagáért, és ne a családjára támaszkodjon. És amikor ezt hát mindannyian így viselkedünk, nem akarjuk megtenni, na olyankor lép be ez hát kivárok, majd csak történik valami, majd csak megoldja helyettem ezt a problémát valaki. Na de itt van középen a kardokásza, ami azt mutatja, hogy nem. Itt valami bevillanás történik helyette, tehát nem megoldják, hanem bevillan. Valami felismerés történhet, hogy édes Istenem, akkor nekem kell megoldani. Tehát meghallja azt az égi sugallatot, ami folyamatosan kapunk, és ami folyamatosan jön mindenkinek támogatásképpen, és olyan, mintha itt meghallanál, és ráébredne arra, hogy itt nem fogják megoldani helyettem a dolgot, nem fogja senki sem megcsinálni. Nekem kell itt valamit lépni. És itt a csillaglapja egyfajta bizonyosságot is jelent, hogy nem kell aggódni, mert az égiek a gyógyító energiát is hozzák. Tehát nem csak a felismerés suttogják a fülünkbe, hanem jött bele együtt a gyógyító energia is, ami segít bennünket, hogy azokat a döntéseket, amiket olyan nyögvenyelősen, olyan nehezen tudunk meghozni, akkor ezeket a döntéseket végül is megtudjuk azzal, hogy így megacélozzák a lelkünket, bátorságot öntenek belénk, például azzal, hogy most a Kósjegyén halad keresztül ugye a Neptunusz, a Szaturnusz, a Vénusz éppen
30-án lép át a bikába, tehát az is ott volt, de a nap az még mindig ott jár, és aztán jön a Merkur is, és utána még a Mars is, tehát, hogy a kósjegye az, aki a bátorságot jelenti, ott mindig lehet számítani, hogy ott történnek dolgok, úgyhogy így, például ezt így kell érteni, hogy a gyógyulás jön, hogy jönnek a támogató energiák. Na de ez azt jelenti, hogy jön belülről az ösztökélés, és nem fog magától megtörténni, hanem nekünk is kell kockázatot vállalni. Van az akasztott ember, jön a felismerés, és nekünk merni kell, bízni kell abban, hogy itt a csillag, és meg jól fog végződni ez az egész, mert itt az ígéret, és így kell ezt a bátorságot érteni, így kell ezt az energiát, a bátorító energiát érteni, még akkor is, hogyha itt a hold napjával, ha nem tudjuk és nem látunk tisztán. Bár ez egy olyan fajta ábrázolása ennek a holdnak, hogy itt elég tisztán kivehetőek a dolgok, csak lehetnek olyan dolgok, amikkel nem akarunk szembesülni. Van fákjánk, meg tudjuk világítani, rá tudunk nézni, de nem biztos, hogy akarunk. És akkor ez az, amit pontosan az előbb mondtam, hogy ő megtehetné, hogy változtasson ezen a helyzeten, de még nem akar. És én itt azt gondolom, hogy nem biztos, hogy ez a jó taktika, hogy kivár, hiszen itt középen a torony van. És ugyancsak az ikerlángos videóban beszéltem a minap arról, hogy a torony, még a torony energiája, az az asztrológiában az uránuszi energiát val szinonim, vagy analóg, inkább így mondom. Tehát, hogy az Uránusz, amikor becsap valahova, na ott kőkövön nem marad, és hirtelen jön, váratlanul jön, és olyan elementáris erővel küld bennünket a padlóra, mint ahogy itt látszik, hogy zuhannak az emberek. És itt ez a másik választás. Tehát, hogyha nem lépünk, akkor itt, vagy ő nem lép, akkor itt bizony történik egy ilyen hirtelen dolog, és erre jobb lenne, hogyha nem kerülne sor, mert ha megnézitek, ez sokkal szebb ennek, mármint a színvilága is, meg úgy az egész olyan kellemesebb érzést kelt, mint ennek az egy nap, vagy a másik lapnak a színei, tehát hogy már ebből is lehet látni, hogy sokkal jobb az, hogyha mi magunk hajtjuk végre ezt a nézőpontváltást, ezt a döntést, hogy beleállok a feladatba, mint hogyha megvárjuk, hogy az égiek azt mondják, hogy na, ha eddig nem tetted meg, akkor most mi kilökünk innen a te kis komfortzónádból, a te kis tornyodból, és most már muszáj lesz meglépni. És amit mondtam már többször is, hogy itt van a Kelyhek 9-ese, tehát hogy higgyük el, itt van az, hogy tök mindegy, hogy itt mi történik, mennyire rosszul fog esni, mekkora nagyot esünk, milyen nagy pofára esés következik, a Kelyhek 9-ese vár. Ez az én olvasatomban a taróból a legjobb lap, mert a Kelyhek 10-ese az tulajdonképpen már a beteljesülést jelenti, és utána valami, hát nem túl kellemes fog következni, de hát itt még van mire várni. Itt még nem teltem el teljesen a boldogsággal, itt még lehetnek olyan kívánságok, amitől szebb lesz az élet. Tehát, hogy itt mind a kettő, mind a csillag, mind a Kelyhek 9-ese azt mutatja, hogy nem kell félni. És olyan jó lenne, hogyha ez az érintett személy is hallaná és látná, hogy ne féljen, és merjen kockáztatni, mert nincs vesztenivalónk. Ez
A vesztenivaló akkor van, ha nem csinálunk semmit. Akkor van, hogyha ott állunk, és mondjuk itt szomjan halunk. Mert ott a víz karnyújtásnyira, de nem vagyunk hajlandók odébb menni érte. Akkor van a baj. Úgyhogy én itt azt látom, hogy ez a szeretett személy, ez pont ezzel van elfoglalva, hogy neki lépni kellene, tenni kellene, elkerülendő a tornyot, de hogy megteszi-e, nem tudni. Reménykedhetünk benne, hogy igen, hogy megteszi, hogy érzékeli ezeket a finom, pozitív energiákat, hogy érzékeli azt, hogy jó lesz minden. Tulajdonképpen most olyan időszakot élünk, amikor erre kényszerítenek bennünket az égiek, mert ébresztőt akarnak fújni. Mert muszáj a világnak felébredni, és hogy nem szabad ebbe a toronyba beleragadni. És én lélekszinterről beszélek folyamatosan. Tehát én nem a világ dolgairól, hanem a lelkünkről beszélek. Olyan hamis, megtanítottak bennünket a templomban hamisan imádkozni. Megtanítottak úgy olyan dolgokért imádkozni, aminek semmi köze a teremtőhöz. A teremtő nem akarja, hogy mi a Földön ilyen nagyon jól dőzsöljünk, és közben ne fejlődjünk lelkileg. Nem ezért küld bennünket, hanem azért, hogy a lélek fejlődjön, és megjutalmaz a cserébe egy jó élettel. Amit már többször elmondtam, hogy tévedés azt gondolni, hogy a boldogság, vagyis jobban mondva, tévesen értelmezik azt, hogy boldogságra születtünk, mert a sorrend az fordítva van. Tehát, hogy ha követjük a lelkünk útját, és követjük a lélek fejlődését, akkor boldogsága jutalmunk érte. De nem a boldogságot kell követni, mert akkor nem fejlődik a lélek, akkor eltespedünk, és akkor jön a torony. Tehát itt ez a lényeg, és erről beszél ez az egész kirakás, hogy itt most olyan energiák vannak az ő életében, hogy ez az, amiről ő nem tud beszélni, mert nem hiszem, hogy tudatában van. Ahogy mi sem vagyunk tudatában, csak az, hogy valami feszít bennünket, valami nem jó, valami változtatni kéne, de igazából nem nagyon szeretjük ezeket a dolgokat. Na és akkor megnézzük azt, hogy mi van itt azokon a dolgokon, vagyis ezeken a szöveges kártyákon. Hát itt mindjárt az elsőn az látszik, hogy azt mondja, hogy én imádom a saját szabadságomat. Hát imádjad addig, ameddig nem jön a torony, és ki nem döntenek onnan. Tehát, hogy ez az, amit mondtam, hogy itt neki dönteni kellene. Lehet, hogy éppen az, hogy elindulni feléd, vagy éppen az, hogy nehézségeket kellene bevállalnia, de ő nem akar. Hát ő várja, hogy majd jön a sült galamb, és akkor történik valami, mert ő imádja a saját szabadságát. Tehát, hogy így, hát nem biztos, hogy erre vágytál, nem biztos, hogy erre a gondolatra vagy üzenetre vágytál volna tőle. Na de megnézzük a következőt, hogy az mit mond. A második kártya tulajdonképpen azt mondja, hogy gyakran fantáziál rólad, ami már egy fokkal jobb, mint az előző, hogy az ő szabadságát ki akarja, vagy meg akarja tartani, na de hát ne csak fantáziáljon. Ugye szerintem egyikőtök se erre vágyik, hogy csak fantáziájában élje meg a kettőtök kapcsolatát, úgyhogy ez még mindig nem elég jó ahhoz, hogy örüljünk neki. Viszont a harmadik lap az nagyon érdekes, mert az azt mondja, hogy
annyi sok harag és dű van, indulat van benne, mert el sem tudja képzelni, hogy hogyan tudna téged szeretni. Tulajdonképpen ez az, ami talán megakadályozza őt a döntésében, vagyis a döntésképtelenségét okozza, hogy az ő képzeletét gúzsba köti saját maga azzal, hogy dühös és haragos, mert nem tudja elképzelni, hogy mi lenne a jó számodra, és hogyan tudna téged szeretni, és akkor ezért inkább áll és vár. És ez megint csak azt tudom mondani, hogy nagyon sok mindenkivel előfordul, nagyon sok mindenkinél jellemző lehet, és megint az látszik, hogy addig vársz édesen, ameddig rád dől a torony, és az nem lesz kellemes. Hát úgy tűnik, ma erről kellett értesüljünk, hogy erről nem beszél ez a személy. Ő maga előtt is titkok vannak, tehát ő maga és titok között él. A saját érzelem és gondolatvilágának titkait sem tudja megfejteni. Egy dolgot biztosan tud, hogy egyelőre ő szereti a szabadságát, és hogy szeret fantáziálni is, de mégsem tud eleget fantáziálni ahhoz, hogy ki tudja találni, hogy hogyan szeressen téged, hogy mi lenne a jó, és az még esetleg nem jutott eszébe, hogy megkérdezzen, de talán itt az kardokásszával már igen, talán ott majd eszébe jut, hogy megkérdezzen, hogy hogyan szeresselek. Hát ez lenne a jó. Nekem meg az, hogy itt vagytok és nézitek a videót, és köszönöm szépen mindannyiótoknak, hogy ezt újra és újra megteszitek. Még tudtok a 30%-os kedvezménnyel jelentkezni hozzám. A leírásban ott van az elérhetőségem, aztán minden más tudtok ott kérdezni tőlem. És amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!